Ha most nem szavakkal beszélnénk meg, hogy melyik mesének volt ez a zenéje, hanem ide jönnél és elmutogatnád. Kinek van ehhez kedve? Többeteknek. És akkor gyertek gyorsan föl, jó nagyot kell lépni, és nem szólunk egy szót se, csak tegyetek úgy, ahogy ennek a zenének a szereplője tesz. Mutogassátok el, hogy minek volt a muzsikája. Van valakinél egy szák? Esetleg van valakinél, amivel ki tudjuk venni ezt a jó nagy halat? Ügyesek vagytok. Nagyon jól mutogattátok. A nagy horgász muzsikája volt. Csücsüljetek vissza!